Mindenki koncentráljon az evezésre, mert amit most idáig csináltunk, az egy kalap. Ha küzdesz, veszíthetsz. Ha nem küzdesz, veszíthettél. Keményen megfogom a lapátot, és húzom, és közben a tolókézzel meg nyomom lefele, nyomom le, ezt a mozgást csinálom. Ha ezt nem csinálom, nem ér az egész. Ilyen egyszerű. Mindössze egyetlen mozdulat. Jól előredőlni, aztán a lapátot comb középig húzni, és ezt a végtelenségig. A sikernek szinte egyetlen záloga van, mégpedig az, hogy 20 ember tökéletesen egyszerre mozduljon. Ha csak egy is másként lapátol, ha csak egy 100 másodpercet is késik vagy siet, az az egység abban a futamban már nem nyerhet. Rendkívül össze kell tehát szokni a legénységnek, mindegy, hogy milyen legénység az. A mostanában oly divatos vállalati csapat, települési együttes, amatőrök vagy éppen profik. Ahhoz, hogy így tudjanak száguldani, erőn kívül, sőt azon felül egyetlen egy dolog kell, hogy egyszerre mozduljanak. És ez adja az örömöt is. Erre a gondolatra még a legendás öreg, a 9-szeres világbajnok Wichmann Tamás is rábólint, pedig ő mindig is magányosan szelte a vizet. Szerintem ez egy érdekes dolog. Hát abszolút, az összetartás, abszolút. egymás tisztelete, megbecsülése. Szóval együtt, ez a lényeg. A sárkányhajózás azért tűnik nagyon eredményes eszköznek, mert hirtelen nagyon erős erőkifejtést kell működtetni a résztvevőknek. Ugye 20-an vannak körülbelül egy hajóba, van a kormányos és van a dobos. Pontosan 22-en együtt. Remekül összehozható akár szervezeti kultúrával is a kérdés. Tréningen általában nem a formális vezető kerül formális vezetői szerepbe egy játékban, hanem valamilyen pszichológiai törvény folyamán valaki. A formális vezető ebben esetben a kormányos, aki ugye ordít hátul, erős hanggal biztatja a csapatot, diktálja a tempót. Az informális vezető, az ilyen esetben a dobos, aki kicsit úgy a tudatalatira hat a csapatba, adja a ritmust. Ezek a szerepek nem véletlenül szoktak kialakulni. A két oldalt ülő, két sorban ülő staff, ugye vezető nélkül nincsen csapat, balra, illetve jobbra dőlve óriási izomerő munkát fejt ki, természetesen kezdőket is gyorsan fel lehet készíteni. Egyrészt a saját hajón belül kialakul a csapatszellem, másrészt, hogyha egy vállalatnak különböző osztályai, vagy egy osztálynak különböző tagjai különböző hajókba versenyeznek egymással, az is a csapatépítést erősíti. Kínában már 2000 éve űzik ezt a sportot, Magyarországon mindössze néhány éve, de Európában sem ismerik több mint 2 évtizede. Hogy miért késett ennyit? Rejtély. Így adódott hogy lett a sárkányhajónk. Arról, hogy mennyire fog ez a sport elterjedni hazánkban, nem is oszlanak meg a vélemények. Afelé megyünk, hát most már évről évre egyre többen csinálják ezt a sportágat. Cégek, tehát a sajtó, tévétől kezdve, a médiáig, tehát mindenki elkezdi. Ez olyan sportág, hogy tényleg a normális, az átlag ember, aki esetleg még soha nem is sportolt, nem csinált semmit, folyt lapátot, beül a hajóba, és elkezdi utánozni az előtte lévőt. Bárkivel beszéltünk, megerősített benne, a sárkányhajózás eufórikus érzést vált ki az emberből. Ez az élmény okoz egy béta-endorfin felszabadulást. Ez az, amikor azt mondják a sportolók, hogy nem az a jó, amikor lapátolunk, vagy amikor futunk, vagy úszunk, hanem amikor abba hagyjuk. Ennek élettani hatása van. A béta-endorfin felszabadulás pontosan azt jelenti, hogy a szervezet saját boldogsághormonja, örömhormonja szabadul fel. És ez az örömhormon egy meghatározó élményt, érzelmet hív elő bennünk, és amikor arra gondolunk, hogy a következő alkalommal megint szeretnénk egy ilyen versenyen, egy ilyen megmérettetésen részt venni, akkor mintegy felidéződik bennünk ennek a pozitív emléknek a képe. És ez az emlék már hajt bennünket olyan értelemben, hogy hú, de jó lenne ezt még egyszer megcsinálni, hiszen ennek van értelme, ez egy nagyon jó dolog. Az, hogy én ülök a hajóba, és valóban egy arctalan ember vagyok, pedig lehet, hogy vezérhelyettes vagyok a cégnél, közben megy a dobolás, szabadul fel az endorfin az én agyamba, ez ad egy egzaktikus állapotot, és erre nagyon erősen lehet dolgozni tréningen.
lapátok a vízbe, teljesen beleteszed. Indul! 1, 2, 3, 4, 5,